Ismét együtt a csapat. Olyaj! Olyaj. Itt vagyunk a Széchenyi úton, Székesfehérváron 2022. december 18-án. Annyi? Annyi, eltaláltuk. Szép délutánunk van, süt a nap, és túl vagyunk a sokadik elektromos motor fejlesztésen, összeszerelésen. Amit most még nem átépítés, amit most még nem láthatok, de nem sokára majd igen. És én köszöntök mindenkit, Varga István vagyok, a Varga Márfi Kft. Egyik társtulajdonosa, 25 éves családi vállalkozásunk, idén elektromos robogók forgalmazásával kezdett, amelyet Németország egyik legnagyobb robogó gyártójától, az MKO-tól hozunk és importálunk és forgalmazunk, amelynek a helyi márka képviselete és szervize az itt található a Széchenyi utcában. Balra mellettem Menyhárt László fejlesztőmérnök, a csapat egyik oszlopos tagja, aki már meg is kapja a szót, és viszi magával tovább. Ajaj! Köszönöm a lehetőséget, sziasztok, Menyhárt László vagyok. A Varga úr Kft-je alatt lévő kis startupnak a mondhatni terelgetője, vagy igazgatója, vagy valami hasonló. Alapvetően ezt a videót azért gondoltuk, hogy létrehozzuk, hogy egyrészt, hogy megismerjetek minket, már hogy egyre többen ismernek, akik az elektromos motorokkal foglalkoznak. Másrészt meg az, hogy alapvető kérdésekkel tisztában legyenek emberek, mert hogy úgy gondoltuk, hogy nem lenne baj, hogyha egy kicsit tágítanák a világnézetét azoknak az embereknek, akik ebben a technológiával még annyira nincsenek tisztában. És próbáljuk ezt egy teljesen egyenes úton végigvinni, tehát nem motivál minket a profit ebbe a dologba. Hát bemutatnám igazándiból a csapatot. Ádám barátom, aki a programozásban jeleskedik, ő írja többek között a távoli elérését az eszközöknek, mert hogy előbb-utóbb az elektronikáink az távolról frissíthetőek lesznek, illetve nagyon-nagyon sok mindent el fogunk érni távolról, és akkor ő ebbe a mágus ebbe a dologba. Hogyha gondolod, akkor mondhatsz egy pár szót magadról. Szegény. Sziasztok, Pintér Ádám vagyok, és mérnök informatikusnak tanulok, ebből is jött az, hogy a telemetriához táveléréshez fejlesztek. Ahogy a Laci is mondta, a motor távelérési távfrissítése, és egyéb ilyen biztonsági funkciók fognak még belekerülni, például az ember kimegy semmi közepében, és szeretné, akkor ott is megtalálhassák szerettei, esetleg baj esetén vészhívás lehessen csinálni, és a többi. Pontosan lehessen tudni, hogy esetleg mi történt, baja van-e, nincs baja, a beavatkozás nélkül is lehet segítséget küldeni akár, de a motornak a diagnosztikája is ugyanez a rendszer. Én ennek a fejlesztését szoftveresen és részben hardveresen is végzem. Ehhez tervezek néha 3D tokozásokat, meg az eszközök összeválogatására és gyártók, beszállítók összeválogatására hozzá az én területem. Jó. A mellettem bal oldalt ülő jó ember, ő meg a 3D-s tervezésben jeleskedik. Egyedi 3D-s konzolokat, megoldásokat próbálunk, nem csak próbálunk, gyakorlatilag tervezünk és gyártunk, és ő az, aki a virtuális térbe formába önti ezeket a dolgokat. Maximum egy pár szót magadról esetlegesen. Hát, hogy 30 éves múltal rendelkezem, az alapszakmám CNC technológus, programozó, a 3D tervezéssel azóta foglalkozok, amióta számítógép létezik. Tehát a 80-as években egy Commodore 64-en kezdtem, azóta az életemet végigkísérje számítógép. Röviden ennyi. Jó. Első körben mi egyedi
ultrakönnyű elvéket építünk, átépítünk. Na most ez a startup igazándiból azért jött létre, hogy majd később teljesen nulláról felépítsünk egy olyan ultrakönnyű eszközt, ami egy ilyen kicsit multifunkcionális, mint egy svájci bicskának is nevezhetném. Tehát, hogyha az ember gondolja, akkor mondjuk az agglomerációba járna be vele dolgozni, illetve hogyha ezt másképp akarja, akkor nyom egy profilt, és akkor mondjuk munka után a susnyásba, tökönbabon mondjuk hazamegy, mert hogy ezt is megteheti vele. Tehát nekem az ideám az, hogy egy ilyen viszonylag könnyű, nagy teljesítményű, nagy hatótávú motort építeni, tervezni, amit mindenki tud használni, mivel a profilok azok széles körűen engedik azt, hogy a teljesítményt, illetve nyomatékot azt úgy lehessen szabályozni, hogy egy profi motoros is, illetve egy teljesen kezdő motoros is, vagy aki éppen átült a bicikliről egy motorra, vele is tudjon ez az eszköz működni. Na most első körben, mivel itt igazándiból lelkesedés az baromi nagy, nyilván ehhez tartozó készpénz az kevesebb, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy már egy meglévő motornak az átépítésével fogunk kezdeni, az körbenézve a piacon az árat, illetve a felhasználást, illetve az elterjedést a Suromba találtuk meg azt a fajta motort, amiből nagyon-nagyon-nagyon sok mindent is ki lehet hozni, illetve messze menőkig lehet modifikálni, és ezeket a motorokat kezdtük el átépíteni. Első körben csak apróságokat, különböző konzolokat, akkor kicsit felhasználóbarátabbá tenni a motort, azt, hogy könnyebben tudjanak vele élni a felhasználók, mert így alapvetően elég kistermetű emberekre tervezték ezt, mivel keleti barátaink azok kicsit alacsonyabbak, mint mi. És utána hamar kinőtte magát ez a tevékenység, most már vezérlőkkel, akkumulátor technológiával, kábelekkel, csatlakozásokkal, meg nagyjából mindennel is. Úgyhogy már építettünk olyan motort, ami gyakorlatilag nem marad benne gyári alkatrész. És mivel nagyon kevés ember tudja ezt, hogy mit lehet és mit nem a Suromból kihozni, illetve hogy gyári állapotában mire képes és mire nem a motor. Tehát a videónak az egyik mozgatórugója is volt ez, hogy egy kicsikét mondhatni a tények és tévhitek mentén eloszlatni egy-két felhőt, ami az emberek feje fölött szokott megjelenni, legalábbis így az emberekkel való beszélgetés kapcsán ez elég sűrűn előfordult. Úgyhogy megmutatnánk a motorokat, hogy mit csinálunk, hogy csináljunk, illetve későbbiek folyamán majd, hogyha igénylitek, akkor lehetne ebből egy sorozatos kontentet csinálni, a motorokat megmutatni élőbe, élesbe, mit tudnak, hogy tudnak, akkor a különböző beállításokkal mire képesek, ezt döntsétek el ti. Tehát, hogyha akarjátok, szavaztok erre a dologra, akkor még állunk elébe.